Mi van? Igen, videózik. Igen. Fikin Zoli. Ha megvan. Hallod, akkor talált ki, amikor valahol Viki mellett van. Én voltam. Jaj, tényleg. Jaj, de jó. Oké. Zoltán, vedd le a szemüveged. Nézd rám! Soha nem láttak még szemüveg nélkül. Most se engedik. Mindegy, nagyot föl, már itt se látod. Szóval nem lehet csak nem lehet átlósodni. Csinálunk egy turbán. Az nem fog menni. Úgy nézett ki, mint az a pasi a múmiában, akinek kiszívja a szemét, és utána be van kötve a feje. De tényleg. Ezt vedd bóknak. Fontos. Biztos azért mondta. Igen. Szóval nem a Rack vagy. Rák. A Rack. Ez mi? Aki a múmiákban van. Na, De nem, az a de- Skorpió király. Megszívtad, Viki, megszívtad! De mellé fog ülni. Eltaláltad az ödösségről. Most meg fog szivatni az I Zoli. think if someone hounds them very noisily with a lot of noise, then they should automatically be. Ne! Ne! Nem, ez hülyeség. Nem, ez tök jó játék így. No. Nem, ez most az volt, hogy te szívtál. Aha. Kinyire rátört a nevetőből. Te jössz. Leveheted.